kíváncsiság, egy kifejezetten pozitív adottság, mellyel mindenki született, aztán az iskolarendszer foggal és körömmel küzdöttek annak érdekében, hogy kiöljék ezt mindenkiből. Szerencsére nem egy 100%-os sikerarannyal tekintve, hogy rákattintottál erre a videóra. Minden esetre az emberi kíváncsiságnak van egy olyan cuki természete, hogy miután tudomást szerzett egy adott információval kapcsolatban, melyet kért is, akkor tüstént kéri a következő adagot gondolkodás nélkül, és mire észbe kapsz, már csak annyit kérdezel magadtól, hogy ezt miért, minek, és hogyan tudjuk. Mint például az egy elfogadott tény, hogy 16 malac 8 perc alatt képes eltüntetni egy 90 kg-os emberi tetemet. Nem 5 és 10 perc között, hanem 8 perc. Kereken 16 malac, és nem sac per kb. Kicsit specifikus nekem ez a tény. De mivel nem akarok tanácsokat adni potenciális jövőbeli sorozatgyilkosoknak, ezért meg sem említem a további specifikusságot, miszerint érdemes leborotválni a testet és kihúzni a fogait annak érdekében, hogy a malacoknak normálisan menjen le az emésztése, ha csak nem akarsz utána malacszarban turkálni, vagy kockáztatni, hogy a rendőrség teszi majd meg helyetted. Minden esetre a videónak az inspirációja az az egyszerű tény, hogy van ahányszor hallok átlag embereket állatokról beszélni, akkor eleinte megemlítenek felszínes dolgokat, majd átmennek azokra a dolgokra, amik emberi szemmel rohadtul furák, és teorizálnak, vagy csak megbeszélik, amiket hallottak, vagy olvastak valahol, de a legvégén mindig vagy nemi szerveknél, szaporodási furcsaságoknál, ürítési szokatlanságoknál, vagy nyers természetes brutalitásnál kötnek ki. Emellett a férfiaknál megvan az a gyerekes dolog, hogy fütyi egyenlő vicces, agyegyrajzolásra alkalmas eszközt a Homo sapiens bármelyik hímegyedének, és idővel, valamikor, valamiért, valahova faszt fog rajzolni. Mármint miután kimondtam a vicces szót, szerintem vannak, akik per pillanat úgy ülnek otthon, hogy fütyi. tisztában vagyok azzal, hogy a közönségem nagyrészt palikból áll, és én ezzel minden felelősséget le is veszek a vállaimról, főleg ha a videó jól teljesít, de legalább a legközelebbi kocsma találkozós összejövetelen lesz több részeg elbaszott cselekvőtémád, mint sem csak fogadni abban, hogy ki milyen hangosan és hosszan tud dúdolni, befogott torral és csukott szájjal. Na most szerintem nem is kell körbeírnom, hogy mi is egy pénisz, és hogy mi a funkciója. Egy testrész, mely egy fajnak a hímegyedein található meg, és részben a nem kívánt folyadékoknak a kirakodóhelye, részben meg a faj fenntartásért felelős dolog. Meg ha szegény fiúgyermek vagy, akkor az egyetlen játékszered egy darabig, mert minden gazdag kölyök swing-wingel rohangált fel alá, de szegénységben meg kell tanulni improvizálni. Na de nem vagyok akkora hímsoviniszta, hogy ne éljek az egyenlőség humoros véletlen egybeeséseivel, szóval kezdjük a péniszes videót egy fajnak az úri hölgy egyedeivel. Igaz, már most bevallom, hogy ez valamennyire egy csalás, mivel nincsenek pöcsös csajok, csak csöcsös csávó! Te beteg állat! 2. A nőstények himbilimbi ennél a fajnál az inkább csak egy álceruza, és inkább lehetne kukcinak mondani. Vagy péginának? Annak hívod, aminek akarod. Lényeg a lényeg, a hiéna az egyik olyan emlős, amiről nem fogod megállapítani a nemét, csak azért, mert az általános alapvető nemet leíró részt próbálod megvizsgálni. Bár hogyha ezt személyesen teszed, akkor nem kell leírnom a következményeket, mert szerintem mindenki tudja, hogy a nap végén ennek a kutyaszerű ám nem kutya-macska mongúznak a másik fele egy instant meghívó az üres koporsós temetésedre, ha csak nem rakják a koporsodba azokat a másokkal mixelt maradványaidat, amit ez a vihogó kettő állásban dolgozó, takarító és vadász hátrahagy belőled alapos biológiai metódusokkal átalakítva. És igen, mind a három hülyeségnek hangzó dolog, amit mondtam, az igaz. A hiénák nem kutyafélék, hanem macskafélék családjába tartoznak, és azon belül is a legközelebbi rokonaik a mongúzok. A második igaz állítás az az, hogy a hiénák nem csak takarító brigád tagjai, mint a keselyük, hanem ez leginkább mellékállás nekik, tekintve, hogy effektívebb ragadozók, mint a riválisaik az oroszlánok, sőt, még a gepárdokat is lehagyják vadászati sikerarányt nézve a maguk 60%-ával. Ja, és rengetegszer van az, hogy egy nagyobb hiéna falka foszt ki oroszlánokat, nem pedig csak fordítva. És végül, de nem utolsó sorban, igen,
A hiéna nőstényeknek minden női dolgukat egy testükből kijövő, az ellenkező nemre hajazó nemi szerven kell megcsinálniuk, a szülést is beleértve. Ezzel szerintem tagadhatatlanul átvéve a legfájdalmasabb szülés dicsőségtelen trófeáját. De ezt persze meg kell szorozni azzal, hogy egy hiéna kölyök viszonylag nagy, ennek az az eredménye, hogy nem egy kezdő hiéna leendő anyuka belepusztul a szülésbe, mármint a legtöbb férfi kegyelemdöfésért könyörög veseköveknél. Szerintem nem kell elkezdenem körbeírni azt a szentségtelen fájdalmat, amit egy gyermek világra húgyozása okozna. Ja és persze ez az egész a kölyöknek sem egy leányáló, mert körülbelül 60%-uk megfullad a kuniban, mielőtt egyáltalán világra jönne, csak azért, hogy egyből meg akarja gyilkolni a testvéreit, amit a többiek viszonoznak is, ami szintén nem egy valagamból kiúzott tény, hanem még egy középső, amit a természet adott a hiéna anyáknak. Mert nincs is jobb, mint szétszedni a hülye gyerekeket, hogy ne öljék meg egymást, miután olyanon mentél át, amihez képest egy oroszlán általi rokkantá válás egy kellemes üdülői kényeztetésnek hangzik. És igen, az oroszlánok és hiének annyira rühellik egymást, hogy tényleg hajlamosak a másikat rokkantát tenni és megdögölni hagyni, mint sem csak megölni. Nem kell félni, mert nem csak a hiénák okoztak nagy zavarodottságokat a nemi szerveikkel, tekintve, hogy a rengeteg tengerésznek a menő, ijesztő, meg egyéb típusú víziszörny leírása a néha felszínre úszó döglött vagy döglődő óriáskalmárokat, és egyéb hasonló helyzetű mélytengeri óriásodás effekten átmenő nem felszíni csodabogarakat leszámítva, a tengeri szörny a legnagyobb valószínűséggel csupán egy bálna volt, aki hátára dőlve hagyta a micsodáját levegőzni egy picit. Na meg, tekintve, hogy a bálnák eléggé intelligensek, lehetséges, hogy néhányuk csupán azt teszi, amit néhány szemérmetlen vadbarom tenne, ha akkora lenne nekik is. Mármint képzeljétek már el, hogy csak úszkálsz, és a slongodat egy másik értelmes faj mindenféle rettenetes, és legfőbbképpen hatalmas szörnyetekként írják le. Ja és persze amellett, hogy konkrétan a legnagyobb szekerek oldalaihoz kapcsolódó vasalt görberudakkal rendelkeznek, avagy lőccsel, a szó szerinti értelemben, ezért persze még hozzá kell tenni, hogy amellett, hogy úgy néz ki, mint egy csáp, még képesek hasonló módon mozgatni is. Ezzel a kontextussal a vízből kijövő krakencsáp és vízikígyó történetek sokkal röhelyesebbek, és szerintem elrontottam mindenkinek a régi térképrajzok misztikumát, mert szörnyelőhelyek helyett csupán szemérmetlen bálnákat jelöltek be. És igen, a bálnák kisebb, sokkal tarakancátlanabb rokonai a delfinek is hasonló eszközzel rendelkeznek, azzal a különbséggel, hogy valamiért a természet egy sokkal kontrollálhatóbb verziót adott nekik, melyel igen, képesek akár fogni is, és rendszeresen használják tapintásra és egyéb istentelen dolgokra, amikre nem lenne egyszerűen képes kezek nélkül, és igen, ez az indok, amiért képesek azokra a dolgokra, amiket a kocsmában beszéltek a haverokkal, mint elbaszott téma. Na de ha már méretekről beszélünk, akkor már megemlítem azt az állatot, aminek nem szó szerint, hanem szimplán testével arányosan a legnagyobb a micsodája, mely lehet akár 8-szor hosszabb, mint a teste. És nem csak elbaszott fétisből, amit a természet adott, hanem azért, mert ez az állat főállásban ingyen élő, másodállásban idegesítő és kártékony, harmadállásban pedig a legbrutálisabb kalóz és tengerész kivégzések egy eszköze volt. Ez az állat pedig nem más, mint a kacsláburák, avagy angol nevén barnacle, melyek igen, közelebb állnak a rákokhoz, mint sem a kagylókhoz, és azért van erre a túlméretezésre szüksége, hogy tudjon a szomszéddal mit csinálni, ha már nem nagyon tudnak elmozdulni a helyükről. Ja, és a szomszéd azt a kedvességet viszonyozza, mert a barnacle-ök úgynevezett hermafrodita fajok közé tartoznak, tehát amikor meg akarják állapítani a nemüket, akkor a válasz rá igen. Ha olyan alakul, akkor ők nem csak megbaszhatják magukat, hanem meg is teszik. És ezt a tényt tudatva megosztom veletek egy kedvelt halálos büntetést, melyet tengerészek és kalózok alkalmaztak elég rendszeresen, a kélhólolást, avagy hajófenék alá húzást, mely pontosan az, aminek hangzik. Egy kötél körbe ment a hajó alatt, és hozzá volt kötve valaki, miközben áthúzták a hajó egyik oldaláról a másikba a hajófenéken keresztül, miközben a kötéllel és a hajóból való szálkákkal együtt a kacsrákok is részt vettek az illető felcakkolásában, és az áldozat tudatán kívül több száznyi testarányban nézve legnagyobb pénisz volt végighúzva az arcán, azért emelem így ki, mert fura, hogy ez egy valóságon alapuló kijelentés, és nem pedig egy elbaszott japán alkotás gyors összefoglalója. De ha már vágás, döfködés a tengerben, miközben van mindkettő eszköz, vagyis ez esetben csak egy, de mégis ott a másik lélekben,
Mi lenne, ha ezt az egészet még inkább olyanná tennénk, mint egy elcseszett fétis novella, ahol a londoni főszereplőnek a szülői státuszát az dönti el, hogy jobb péniszforgató-e, mint az ellenfele. Vagy párja. Természetesen a leírás alapján ez az állat nem emlős és még csak nem is hal, hanem a lapos fergeknek egyes fajai, és ezt a párzási rituálét mindenféle irónia nélkül penis fencingnek, avagy péniszvívásnak hívják. Mert technikailag tényleg olyan, mint egy vívás, ahol az nyer, aki először leböki a másikat, csak kard helyett a saját péniszével. És kiesés vagy halál helyett a vesztes lesz az anya, akinek ezzel kötelessége szülni, meg egyéb dolgokat csinálni, mint vigyázni a tojásokra, mintsem tovább péniszvívni, meg aktívan vadászni. És igen, az a szúrás, amivel befecskendezik a baba alapanyagot, bárhol történhet, és terhesség lesz a vége. Meg ha már itt vagyunk, akkor szerintem érdemes megemlítenem a Babbitt férget is, ami a nevét egy péniszes ügy miatt kapta 1993-ból, amikor is Lorena Bobbittnak állítólag elege lett a férje John Wayne Bobbitt családon belüli erőszakos kirohanásaiból, ezért június 23-án levágta a férje joystickjét és elhajtott vele. John szerencséjére a testrészt megtalálták és vissza tudták varni, majd mindkét fél fel lett mentve valahogy a vádak alól, Lorena természetesen elmebaj miatt, meg persze van több részlet a sztoriba, de nem amiatt vagy itt tudtommal, szóval, ja, a jószág az erős szájszervével való majdhogy nem instant kettévágása miatt kapta a nevét, amellett, hogy egy darabig néhányan azt teorizálták, hogy a nőstényegyedek leharapják a hímek micsodáját szaporodás érdekében. De mint kiderült, ezek a csodabogarak a szaporodást a lehető legnagyobb távolságtartással követik el, mert külsős megtermékenyítést folytatnak. Szóval a hímegyednek a hímvesszője nem különösebben kerül semmilyen akcióba, ha nem számolod azt, amit te csinálsz vele minden nap reggel, délelőtt, délben, délután, este és éjszaka, mert a hímek csak kilövetik a babaszaftot, a nőstények pedig a meg nem termékenyített nőstény ivarsejteket, amik találkoznak, azt mehet az élet, meg a banzai, míg a szülők lehet nem is találkoznak soha, és csak folytatják a Netflix nézés csillezés nélkül. Miközben nem kell vállalniuk felelősséget, de a fajfenntartás következményei megtörténnek. Na de mielőtt elhagyjuk a vizeket és visszatérünk a szárazföldre, látom ám azt a néhány kis csintalan kedves aranyos félénk szószátját turpákfene gyerekeket, akik már tervezik írni, hogy nem is említettem meg a kis tényt, hogy a cápáknak 2 van. Ami igaz, meg nem is. Ugye a halak általában külsős megtermékenyítéssel szaporodnak, tehát csak mindkét fél egy helyre rakja a baba alapanyagokat, aztán majd ők összelegózzák magukat, mert néhány szülő ezután meg is deglik. És csak flófélbeszakítóként emlékeztetlek titeket arra, hogy mindkét halbébi összerakót az ember fogyassza. Na de egyes porcos halaknál más a helyzet, és ez alól a cápák sem kivételek, tekintve, hogy náluk belsős megtermékenyítés zajlik le, ja és a cápáknak ezzel nem 2 pénisze, hanem 2 kapcsa van. Nagy különbség a 2 között Isten igazából a felépítésük, mert míg egy pénisz egy pénisz, addig egy porcos hal kapcsa, azok csak módosult medenceúszók, amiken néha találhatóak szarutüskék, ugyanúgy, mint a macskáknak. De nem kell félni, mert speciál jó néhány pikkelyes hüllőnek ténylegesen 2 péniszük van, hogyha mindenáron ragaszkodni akartok a 2 pénisz tényen. Ezt úgynevezett hemipénisznek nevezik, és nem egyszerre nincsenek használva, mert nem is nagyon van ilyenre lehetőség tekintve, hogy a hüllőknél meg madaraknál minden egy lyukból jön ki, de viszont igen, felváltva vannak használva, és ez az egyik indok, amiért 2 van, amíg az egyik pihen, addig a másik dolgozik. Emellett ez segíti a lyukra játszás, mert nem mindenkinek adatik meg a kényelmes végtag használat. Sőt, még csak nem is minden embernek. Az picikét sötét volt, lehet ezt ki kéne vágnom. Na de kontextussal, meg emberi undort és előítéletet nem nézve ezeknek a furcsaságoknak még van értelme? Na aztán eljutunk a legszemérmetlenebb családbarát karakterhez, Sonichoz, és kérdőre vonjuk a nagy darab haverját, kedves Knuckles-t. Knuckles. Annyival viccesebb így kimondani, hogy Knuckles. Nem tudom, tudom, hogy úgy kéne mondani, hogy Knuckles, de az meg Knuckles. Szóval kérdőre vonjuk a nagy darab haverját, kedves Kérdőre vonjuk a nagy darab haverját, kedves Knuckles-t, hogy miért? Na most, aki nem tudná, Knuckles egy hangyássüna vagy echidna. Azért mondom az angol nevét, mert az az állatfaj még csak nem is áll rokonságban a sünökkel, csak
tudjátok, hasonlítanak külsőre, mert konvergens evolúció. Minden esetre ez egy tojásrakó emlős, pont mint a kacsacsőrű emlős, ami már egy tényleges közeli rokona, mi megmagyarázza, hogy ez az állat miért egy megmagyarázhatatlan anomália, és az indok, amiért ebbe a videó bekerült, az az, hogy nem csak tojásokat raknak emlős létük ellenére, mely miatt kloákájuk van, mint a madaraknak és hüllőknek, de emellett a hímegyedeknek 4 makjuk van. 1 rúd, 4 vég. És ezekből 2 végzi el a tűzparancsot véletlenszerűen. Tekintve, hogy a legközelebbi rokona képes cápaként vadászni különféle receptorokat használva, miközben zölden világít ultraibolya fényben és a hímegyedeknek bazd meg van mérge, ami erősebb, mint a morfium, meg sem kérdőjelezek semmit. Ja, és a szemfüleseknek, akik még mindig kérdezik, hogy miért hívtam Sonicot szemérmetlennek Knuckles mellett, az az, hogy a sünöknek a micsodája tulajdonképpen egy pont a hasuknál, aztán nézz Sonic dizájnjára. Nem magyarázom el az egyértelműt. Na de ne kivételezzünk, a nap végén az ember is egy emlős állat, pontosabban az emberszabásúak családjába tartoznak, és csak azért, mert gyári beállításnak és természetesen megkérdőjelezhetetlenül csak ne gondolj belébe vesszük, az embereknek a micsodája is indokkal alakult olyanná, amilyen. Persze egyes változások a 2 lábon való járás miatt mentek végbe, de ezt leszámítva vannak itt eléggé csintalan dolgok és nyomok, melyeknek kimondása sikeresen kiakaszthat több kontinenst is. Kezdve a mérettel, amivel 2 kontinens is kurvára megszállott. Na most az emberszabásúaknál van egy bizonyos trend ennél a témánál, ami miatt a gorilla húzta a legrövidebbet, szó szerint, mert annak ellenére, hogy a legnagyobb emberszabású a kiegyensúlyozott párzási szokásaik miatt nem volt indoka az evolúciónak nagy micsodával megáldani őket. Míg a legközelebbi rokonnál, vagy a csimpánzoknál eléggé megy jobbra-balra kuplerájhoz hasonló sakkozgatás, mely miatt van indok és igény egy nagyobb micsodára, mert ugye minél közelebb lősz célba minél többet, annál nagyobb az esély, hogy valamelyik a te úszóid közül jut célba. De erre még rámegy a kényelmetlen alakkérdés is. Korábban említettem, hogy egyes fajoknak a micsodáján megtalálhatóak szarutüskék, mely alól nem kivételek a csimpánzok sem, mely miatt felőhet a jogos kérdés, hogy miért? És az általános válasz az az, hogy azért, hogy kikaparja a potenciális korábban ott járt rivális életalapozó folyadékát. És lehetséges, hogy az embereknek nincsen már, mert van teória, mi szerint volt, de az elbaszott szó szerint mindenre baszó életmódra egy másik utalás az a formájában rejlik, mely ugyanazért felelős, mint a tüskék. Tudjátok, kiásni a másik gyerekét azért, hogy a sajátoddal helyettesítsd. Viszont meglátszik az emberi ego is, mert a tudósok állítása szerint ez nem teljesen biztos, miközben mellé rakják azt, hogy az ember 2 lábon való járással valószínűleg egy párválasztási rituálével fejlődött a farokméregetés, szó szerint. És ebből tudom, hogy férfi tudósok foglalkoztak ezzel a témával. De na, a nagy tudósok azt mondták, hogy nem tudjuk biztosra, szóval nem tudjuk biztosra. Minden esetre remélem, hogy tetszett neked ez az elcseszett videó, mely miatt reparálhatatlanul bűnügyre ajazóvá tettem az internet előzményeimet. Eme áldozatot kérlek, köszönj meg egy lájkkal és feliratkozással, a komment szekciót hivatalosan is egy no-homo biztonságos zónává teszem. Szóval, ha szó szerint fasságokat akarsz dobálni, akkor tedd nyugodtan. Én most valószínűleg belevágom magamat a legközelebbi folyóba, hogy több napon át sodródjak folyamatosan megtisztulást keresve. Discord szerelemhez link a leírásban, további kellemes estét!